Számlálunk 25 mínusz 16,7 per nevezőben 25 mínusz 16,7, zárójel bezárva, plusz 25 mínusz 17,5, a relatív gyakoriságot is ugyanis át kell számolni azonos összegközben, szorozva 50-nel az egész több, egyenlő, ez is 76,3 főregődik. Kérem szépen! Ebben a példátában a histogramok piros. 3 megoldott példában. Az átszámított gyakoriság tehát jó, de tessék szívesen oda figyelni, mert csak olyan feladatban jó a módusz, ahol diszkrét ismér van, ahol osztályközös sorok vannak, nyers módusok számolnak, a nyers módusok csak osztályközösök, tehát a képletet kell használni, és ők nem használták. Azért középfokú adják. Köszönöm. Thank you.